A mai startszemináriumra van egy érdekes témánk, hiszen nagyon-nagyon sok hagyományos üzleti életből érkezett partnerünk van, sőt a hagyományos vállalkozói világban egyre népszerűbb a network marketing, sok-sok előnyével, és a mai nap egy picikét ezt a témát boncolgatnánk tovább, jegyzeteljetek, hiszen nagyon sokan várják ezt az információt, amit ti el fogtok majd vinni a hagyományos vállalkozói világba. Az előadásra pedig egy olyan üzletembert kértem meg, aki évek óta a Forever marketing rendszerében minden kihívásnak megfelel, és amit el tudok róla mondani, hogy rendkívül hangsúlyban van az általa viselt kitűző, a havonta bankszámláján megjelenő jövedelemmel. Ez nagyon fontos nálunk, tehát a vállalkozást példaszerűen képviseli. Családjával, feleségével építi természetesen az üzletet, úgyhogy miért jó az MLM? Hallgassuk Nagy Ádám senior menedzsert! Sziasztok, és nagyon nagy szeretettel köszönök én is mindenkit. Ez egy óriási megtiszteltetés, hogy egy olyan ember hív föl a színpadra, hogy beszéljek arról, hogy mi az az iparág, amit mi képviselünk, aki önmaga ebből az iparágból már milliárd forint fölötti jövedelemre tett szert. Szerintem ez egy fantasztikus dolog, hogy vannak olyan élő példák közöttünk, többek között az úriember Berkis Miklós, aki engem fölhívott, aki tudja, hogy ez a dolog jó és működik, és neked is, és nekem is tud működni. Na most egy pár dolgot szeretnék gyorsan, hogy számokat írjatok föl, jó? 9, 16, 80, 101 és 178. Jó? Csak azért, hogy képbe kerüljünk, hogy mi az iparág, amit mi képviselünk, jó? 9. Jelen pillanatban 9 milliárd dollárnyi az a bevétel, amit az NBA, az amerikai kosárlabda gyakorlatilag ma termel éves szinten. 9 milliárd. 16. Szerintetek mi a 16? A teljes zeneipari termelés 16 milliárd dollár éves szinten. 80. A filmipar bevétele, 80 milliárd dollár filmipar bevétele. 101. A videójátékipar jelenlegi állása szerint a éves szintű bevétel. És 178. A network marketing iparág éves szintű bevétele. Egy pár dologról szeretnék gyorsan beszélni, áttekintésként itt van fölöttem. A cashflow négyszög, ami engem elindított azon az úton, hogy én vállalkozó legyek. Az elérhető célok, mit lehet elérni ezzel a vállalkozással, milyen paraméterei vannak a vállalkozásnak, mik a legfőbb előnyei, majd beszámolok nektek a Ludbruk Reportról, ami szerintem egy szenzációs dolog, és majd ti is meg fogjátok valószínűleg ezek után nézni az interneten. És a végén a kedvenc témát, a teljes ember paradigmát szeretném egy pár másodpercben majd elmondani, hogy mi az, ami igazából tutira jóvá teszi a network marketinget. Most a cashflow négyszög igazából azt mutatja, hogy az emberek hol kereshetnek pénzt. Alapvetően az alkalmazotti világban keresünk pénzt, ez a tradíciók miatt a szüleink általában ezt örökítik ránk. Itt ugye állásban vagyunk, van, aki egyénvállalkozó is a saját állását birtokolja, és vannak olyan emberek, akik cégtulajdonosok lesznek, vagy vannak olyan emberek, akik befektetők lesznek. A cégtulajdonosok egy rendszert birtokolnak, vagy egy rendszernek a részesei, amely rendszer dolgozik nekik. És hát nyilvánvalóan a befektető az már a pénzt fogja munkára. Az érdekes ebben a dologban az, hogy általában az alkalmazotti szektorban, illetve az egyéni vállalkozói szektorban mindig a biztonságra törekvés az, ami általában jellemző. A másik oldalon a szabadságra való vágy. És a döbbenetes dolog az, hogy az utóbbi időkben sajnos megváltozott. A biztonságra törekvők azon az oldalon, akik ott vannak, nem találják a biztonságot azon az oldalon, ahol vannak. De erről majd egy kicsit később. Én azért kezdtem el a network marketinggel foglalkozni, mert az A szektorból át akartam kerülni a C szektorba, persze a B szektorba is idővel át fogunk nyilvánvaló kerülni, és erre nem volt más lehetőségem az időbeli elfoglaltságaim, leterheléseim mellett, mint az, hogy egy network marketing céget keressek meg, és ezt egyébként Móricz Edith említette Robert Kiyosaki nevét, ezt Robert Kiyosaki tanácsolta azzal, hogy azt mondta, hogy Ádám, 3 lehetőséged van, vagy saját céget húzol fel, vagy egy franchise-t veszel, vagy hálózati marketingbe kezdesz. Nem volt más opcióm, nem volt az elsőre fantáziám, másodikra nem volt pénzem, harmadikra volt fantázia és cél. Ezt nyújtja
a network marketing. Elérhető gyakorlatilag ma jövedelemkiegészítés a network marketinggel, anyagi függetlenség, saját vállalkozás, meg tudsz ismerkedni új emberekkel, egy csomó olyan dolgot kapsz a cégtől, hogy utaztatnak a nagyvilágban, tudsz hagyni örökséget a gyerekeidre, szenzációs érzés, hogy tudod, hogy örökséget tudsz hagyni. Én semmi mást nem kívánnék ma itt a ti gyerekeiteknek, csak azt, hogy egy működőképes network marketing hálózatot hagyjatok utódlású rájuk, hogy azt majd ők kezeljék. A legjobb dolog, amit szerintem egy gyerekre hagyhatsz. Korai nyugdíjba mehetsz, és kiélheted a mások iránti segítőkés szándékodat. Alapvetően a mi cégünknél az egészségmegőrzés is ugye benne van a pakliban. Mi ebben az zseniális? Az, hogy te harmóniában az egészet együtt kapod meg. Az egészet együtt, amikor egy sikeres network marketing vállalkozással rendelkezel. És olyan céggel, mint az FLP, aki támogat téged. A vállalkozásnak biztos, hogy ismerősek a paraméterei, mert ezt minden egyes nyílt bemutatón elmondjuk. De ha te most ezt az anyagot úgy kapod kölcsön, hogy egy kontaktanyaként valaki elküldte, hogy hallgass meg egy fickót, aki valamikor a G-nek volt az innovációs igazgatója, és aztán átléptett a mi szektorunkba, hogy miért gondolkodik erről a vállalkozásról úgy, ahogy, akkor nyugodtan elmondhatod neki, hogy alacsony befektetéssel tudsz gyakorlatilag vállalkozóvá válni. Világszintű piacon dolgozol, azon nyomban, aznap este már te gyakorlatilag új üzlettársat tudsz leelni, vagy másnap este, amikor te beléptél egy network marketing céghez. Már másnap este te tudsz szponzorálni Londonban, Szingapurban, Angliában, Olaszországban, Izraelben, bárhol legyenek esetleg elérhető ismerőseid, rokonaid. Ingyenes az oktatás, Maurizio itt fantasztikusan összefoglalta, nem fog belemenni részletekbe. Nincsen igazából kockázatod, és ma már elmondhatjuk azt, hogy bárhonnan tudjuk irányítani. Egy mobileszközről bárhonnan tudjuk irányítani a vállalkozásunkat. Nem kell, hogy otthon legyünk következetesen ehhez a dologhoz. Ugye pont nélkülünk is működik a vállalkozásunk, és hál' Istennek ott van a mindenki által kedvelt pont, az a bizonyos magyar betű, amit a legtöbb magyar ember nagyon-nagyon kedvel, tudjátok? A Z. A Z a legkedveltebb magyar betű. Tehát korlátlan működés, korlátlan jövedelmi lehetősége. Személyes fejlődést ad, ugye, ahogy Maurizio itt ezt elemezte. Én összeszedtem 5 olyan előnyt, ami szerintem ma ebben a helyzetben, amiben vagyunk, különlegesen fontos, hogy te tudjad, hogy a network marketing ezt fölkínálja. Az 5 előnyt gyorsan felsorolom nektek. A tökéletes díjazás. Szerintem tökéletes a díjazása a network marketingnek, ugyanis itt nem egy piramis rendszerről van szó, ahol csak a csúcson levő keresett a legtöbbet, meg nyilvánvalóan attól függ, hogy éppen ki juthat a csúcsra, mert oda se juthat el mindenki nyilvánvalóan egy normál cég esetén vagy vállalkozásnál. Itt mindig a legnagyobb teljesítményt nyújtó keres a legtöbbet. Minden ilyen rendszernél a legnagyobb teljesítményt nyújtó, nálunk a mi cégünknél, a Forevernél egyértelműen így van. Mindig van kifizetés, tehát prompt van kifizetés 15-én, ha azt a bizonyos játékszabály nevezetű kis könyveskét, amit üzletpolitikának hívnak, te elolvasod és betartod. Ez fontos, azért ezt olvasd el. Mindenképpen azt ajánlom. És ez egyedüli dolog, amikor te adott esetben jövedelemtől eshetsz el, ha nem tartod be a játékszabályokat. Tudd, hogy mik a játékszabályok. Globális módon ismerik el a teljesítményt. Imádom azt, hogy Sándor azt mondja, hogy maradj itthon, megéri. Miért? Mert igenis, Miles Sándor üzenete, hogy maradj itthon, megéri, azért mondható el mindenkinek ma Magyarországon, mert itthonról tudsz globális szinten olyan kompenzációban részt venni, hogy téged a cég az adott teljesítményért mindenhol a világon ugyanazzal a pénzzel jutalmaz, ugyanazokkal a százalékokkal. Tehát nem kell neked elmenni Amerikába, hogy dollárba ugyanazt megkeresd, mint amit ma forintba itt kell keresni, mert meg fogod tudni keresni ugyanazt a teljesítményt Japánban, Németországban vagy Izraelben dolgozó hálózatépítők teljesítményhez viszonyítva, ugyanazt nyújtod, ugyanazt fogják fizetni. Európai szintű kompenzációt kapsz. Tényleg egy olyan fajta rendszerbe dolgozunk, ahol ez szerintem a legfontosabb, hogy nem kell nekünk elmenni külföldre, sőt külföldről tudunk beáramoltatni Magyarországra jövedelmeket abban a pillanatban, hogyha mi üzlettársat teszünk szert külföldön. És ez ma már online, Facebookon keresztül is működhető. Hány olyan ember van, akinek van ma külföldi üzlete, illetve onnan kap pénzt? Nézzetek körül. 30%-a legalább a teremnek fönn van a kéz. Na most számítógép értékeli a teljesítményt, nem egy személyen múlik, hogy téged előléptetnek, vagy nem léptetnek elő. Pontosan a gép méri. Tehát nem tudod átverni a rendszert, ha akarod sem. Azzal, hogy szépen mosolyogsz, vagy éppen olyan eszközöket vetsz be, ami mondjuk nők számára bevethető és férfiak számára nem. Tök mindegy. A lényeg az, hogy te korrektül mindig a számítógép által leszel díjazva. És egy-egy kimagasló eredmény, amit itt hallottok ma is, olyan fajta elismerést hoz, hogy rengeteg alkalommal fogsz tudni, nem csak virágesőben, hanem tényleg emberek tiszteletét fogod tudni megkapni ebben az üzletben. Zseniális érzés. És ami engem bevonzott, és ami téged is bevonzhat, hogy aktív és passzív jövedelmek is kereshetők, magyarul egy ponton túl a te munkád elkezd érted dolgozni. Nagyon fontos. A te munkád egy rendszert épít föl, és ez a rendszer egy ponton túl elkezd érted dolgozni. Az elmúlt hónapokban néztem általában meg, keresek egy
összeget egy havi szinten, ennek csak egy bizonyos részéért dolgozom én saját munkával meg, egy bizonyos része, egy elég nagy része már úgy realizálódik, hogy nekem ehhez nincsen közöm, egy korábbi munkám eredményeként jön gyakorlatilag a számlámra. És az arány a saját, illetve a korábbi munkánk eredményeként jövő jövedelmek között az kb. 10 és 90%, tehát 10% saját, 90% passzív jövedelem. Szerintem óriási dolog. Ezért érdemes elkezdeni a network marketinget megismerni. Tökéletes a flexibilitásunk. Ott dolgozunk, ahol akarunk, akivel akarunk, és olyan módon, ahogy szeretnénk. Látjátok itt a laptopos hölgyet a tengerpart mellett. Igen, nekem ez a jövőm, és neked is ez a jövőd, ha éppen a tengerparton dolgozni szeretnél. Valószínűleg ez ritkán fog azért ez a kép működni. De a lényeg az, hogy hogy napozni fogunk, de a lényeg az, hogy megteheted, hogy medence mellől dolgozol. És annyi időt szánsz ennek a vállalkozásnak, amennyit szeretnél. Van optimum, hogy te a bizonyos mennyiséget ráfektessél, ez a bizonyos 10-15 óra egy héten, amivel te ki tudod gyakorlatilag építeni ezt a rendszert. Esélyegyenlőség van. Hihetetlen fontos, gyerekek. Esélyegyenlőség. Ez a cég csak egy dolgot néz. Mi az a forgalom, amit te generáltál? Ezt nézi egyedül a cég. Hogyha az üzletpolitikát betartva csinálod ezeket a forgalmakat, onnantól fogva biztonságban vagy. 18 évestől 100 éves kor fölöttig nem nézik az iskolázottságot, a nyelvtudást, az, hogy milyen nemű vagy. Gyakorlatilag te a tökéletes rendszerben dolgozol, ahol még ha handicapes vagy is, legyél vak, legyél véletlenül kocsis vagy csökkent munkaképességű, ez a rendszer enged téged érvényesülni. Én ezért vagyok nagyon lelkes, mert ezt a vállalkozást ezt gyakorlatilag nem látom máshol, hogy ez így működne. Folyamatosan fejlődik az iparág. A mi iparágunkban a cég különös tekintettel van arra, hogy a profit jelentős részét beáramoltassa a termékfejlesztésbe. Egyetemekkel dolgozunk együtt, dollármilliókkal támogatják a kutatásokat. Hihetetlen az online support, hihetetlen az a támogatás, amit az interneten kapunk. Azok a weboldalak, amit profin fejlesztenek, az FLP 360, a Discover Forever, az FLP TV. Tehát ez ma szerintem egyértelműen mutatja azt, hogy hihetetlen az a fejlődési ütem, amit fogunk tudni diktálni a következő időben. És ugye bizonyítottan sikeresek vagyunk, legálisan a piacon most már 37 éve, és a multilevel piac alapvetően egy teljesen legális iparág. Most jön az a faktor, amit mondtam, biztonságban vagyunk. A hálózat azért jött létre annak idején még a katonai időkben, azért gondolkodtak hálózati komputerekben, mert ha egy gépet kilőnek, egy számítógép kiesik a rendszerből, attól még működőképes kell, hogy maradjon a rendszer. A hálózatnak az a lényege, hogy ha egy valaki kiesik ebből a történetből, attól még működőképes maradjon az egész. A te hálózatodnak is ez a lényege. Ha valaki kiesik, attól még működőképes marad az egész. Jó? Tehát ezért épített föl, ezért gondolkodjál a hálózatban, mert biztonságot ad. Kontrollod van a bevételed felett, és kockázatmentesen tud működni, tervezhetően minden hónapra előre. Ha nem tudod azt, hogy hogyan tervezhető egy üzlet, leülsz a szponzoroddal, egy pillanat alatt tervezhetővé válik. A pontok át tudnak menni munkába, és a munkát be tudod tenni a határidő naplóba tervezve. Tökéletesen működik minden. Önmagában több lábon állás a multilevel. Önmagában több lábon állás. Gondold el, hogy hány lába van Berkis Miklósnak. Mi történne, ha az egyik frontigazgatója kiesne? Gyakorlatilag nem túlzottan sok változás állna a jövedelmében. Miért? Mert önmagában több lábon áll. Ez olyan, mintha több boltod lenne ugye szerte-szét az országban. Tehát ez az 5 különleges előnye a mai viszonyok mellett szerintem a network marketing vállalkozásnak. Tökéletes díjazás, tökéletes flexibilitás, teljes esélyegyenlőség, folyamatosan fejlődő iparág és biztonság. Vannak ezen kívül még jó híreim. A Ludbruk Report. Nem tudom, láttátok-e ezt a riportot, írjátok be. Ludbruk Report Forever. Google keresőbe föl fog hozni egy olyan oldalt, ahol egy videó is látható. Egyébként maga a report, az lefordítottan Magyarországon is, már magyar nyelven is elérhető. Én a Szűcs Ancsa Maritól kaptam annak idején. A lényeg az, hogy ezt keresd meg, kérd a felsoronattól. Edward Ludbruk egy bestseller író, 1,5 millió példányba kelt el a könyve, ami az Áttörés című könyv van fönn. Ő egy független network marketing szakértő, nem a mi cégünk embere, és ő megnézett rengeteg network marketing céget, és mindenkiről egy-egyfajta jövőbe látó riportot közzétett, hogy mi az, amit a jövőben lát, hogy mi fog történni ezzel a céggel. És elmondja ebben a riportban Ludbruk, hogy 3 olyan tényező is van, ami a Forever-t az elkövetkezendő években, mondjuk 10 évre előre, egy hihetetlen sikerpályára teszi rá. Az egyik dolog az, amit mond, hogy emberek rá fognak jönni arra, hogy a bélműködésük, amivel az immunrendszer rejlik, a lényege, az eszenciája az egészségüknek, ez tudja garantálni az egészségüket, és ennek a működéséhez a legközelebb álló természetes hatóanyag, amit föl tudnak használni táplálékként, az a minőségi aloe vera. És ebben nincsen
Nincsen más ellenfele a Forevernek a világon. Lubrock elmondja, hogy ez az elsődleges tényező, ami minket az élvonalba fog emelni. A másodlagos tényező az, hogy van egy olyan üzlet és termék egyensúly, hogy mi nem csak az üzletet tudjuk ajánlani embereknek, hanem a terméket is, ami gyakorlatilag egyedülálló a piacon. Nagyon-nagyon kevés ilyen cég van, aki ezzel az egyensúllyal rendelkezik, ezért nekünk mind a két fronton tud mindig bővülni az üzletünk. A termékforgalom is, és az üzleti növekedésünk is megvan. A harmadik pedig az, hogy olyan profi sikertörténetek vannak, és olyan másolható módszerek már az FLP történetében, iskolájában, amit te le tudsz másolni. Tehát kövesd a profi üzletépítőknek, Berkis Miklósnak, Guidófalvi Attilának, a Curtiséknek, vagy bonthatok itt bárkit az első sorból, Herman Tessának, kövesd az üzleti elveit, hogy hogyan építette ő föl. Konklúzió, amit mond, hogy duplázódás az biztos lesz a piacon 5 éven belül, de nagy valószínűséggel akár meg 10-szereződés is bekövetkezhet. Ez pedig, mint a grafikon, amit mond, hogy már éretté vált a piac ahhoz, hogy második boom bekövetkezzen. Oké. És a teljes eredmény paradigma. Erről hallottatok már, de az embereknek alapvetően ez a lényege szerintem, miatt a Forever a legnagyobb vonzást fogja tudni gyakorolni emberekre. Az, hogy te, amikor embernek születsz a földre, akkor 4 dolgot szeretnél megvalósítani általában. Live, love, learn és leave a legacy. Magyarul tanulni, élni, szeretni és örökséget hagyni magad után. Ez Stephen Coveynak a 4 intelligenciára fölvázolt alapelve. És ha te ilyen teljes emberként szeretnéd leélni az életedet, akkor olyan munkahelyen kell, hogy dolgozzál, ami ezt megadja. Olyan munkahelyen, ahol korrekt fizetést adnak, ahol úgy alkalmaznak téged, hogy alkothass, hogy ki tud nőni a kreatív erőt magadból. Nézd ezt a kreatív erőt itt az elsősorban, amit itt a Janó most előadott nekünk, óriási kreativitás van a srácban, király. Bánj velem kedvesen! A szíved van itt, ami az Foreverben tart, és a szíved, ami növeszti a te üzletedet. És adj olyan munkát, amit becsülettel végezhetek, amit az utókornak tudok majd örökíteni, aminek az eredménye az utókorra rászáll. Ez a teljes ember paradigma, és ezt megadja a Forever. És az, hogy megadja a Forever ezt a dolgot, az már ott van, ez amit állandóan mondok, hogy ott van benne, le van fektetve a küldetés nyilatkozatunkban. Nincs olyan cég, akinek a küldetés nyilatkozata így szólna rólad, mint ahogy a Forever küldetés nyilatkozata rólad szól. Az, hogy olyan jövedelmező környezetet teremtünk, ahol az emberek egyéni méltósággal azok lehetnek, akik akarnak lenni. Csak ez az első mondat, csak ennél ragadj le, csak ezt tedd magadévá. Ez már mindent elmond a Foreverről. Mindent elmond, minden üzletembernek, bárkinek ezt megmutatod, ez gyakorlatilag én azt gondolom, egy tökéletes mission statement. Benne van az én hitem, benne van a te hited, benne van annak az embernek a hite, aki azért jött a földre, mert az akar lenni, aki. És egy eszköz kap a Forevertől. Eszköz kap a Forevertől, hogy szenvedélyt, hitet teremt a Forever az életében, hogy a tudást is megadja. Az, hogy olyan szinten, olyan bátran, olyan hittel vezeti a csapat, Miles Sándor, Rex Mon, Greg Mon ezt a céget, Aiden O'Hare, ami az foghatót én nem láttam még a világon. Én ezért vagyok ilyen lelkes. Ezért van hitem, mert tudom, hogy a következő 10 évre nem tud semmi ezen változtatni. És legutolsó körben csak azt szeretném neked elmondani, hogy pár embert megkérdeztem arról, hogy ők miért gondolják azt, hogy jó a network marketing, pár vezetőt. És ezek a válaszok jöttek, jobbnál jobb válaszok jöttek, nem tudom az összeset felsorolni. De csak így kiragadva egyet-kettőt. Fizetésemelés folyamatosan kedvem szerint. Mondja egy most éppen elég magas szinten levő Gyémánt Zafir menedzserünk. Másik menedzserünk, aki hagyományos vállalkozó volt, külkereskedő éveken keresztül, azt mondja, hogy mert ez a szabadság üzlete. Ez a szabadság üzlete, és a szabadság mellé kapja az ember a biztonságot. És azt mondja egy fiatal hölgy, aki múltkor fölégette a színpadot. Rácz Nicolettről van szó. Felégette a színpadot a hitével, és azzal a jövőképpel, amit elénk tárt. És azt mondja, hogy azért, mert itt emberhez méltó életet élhetsz. Hát komolyan, most is borsózom a hátam. Komolyan, borsózik a hátam, hogy ezt elolvasom. Mert itt emberhez méltó életet élhetsz. Az, hogy úgy tudsz embereket kihozni a kagyfaszból, mondja Király Krisztina, hogy közben másokat is kiszedsz, és közben ebben segítenek is neked. Te szeretnél kiszedni embereket a kagyfaszból? Hány embert látsz ma Magyarországon, aki kagyfaszban van veled együtt? Én rengeteget látok. Nagyon sok dolgunk van. Nagyon sok dolgunk van, de úgy tudjuk ezt csinálni, úgy tudjuk ezt képviselni, mint ahogy dr. Hocsi Mária azt mondja, hogy nekem az MLM az, mint másoknak a Mastercard Gold, csak nekem mindig pozitív az egyenlegem, mert pozitívan tudjuk látni a világot. Szerintem ez a legjobb záró mondat, amit mondhatok nektek. Nekem az MLM az, mint másoknak a Mastercard Gold, csak nekem mindig pozitív az egyenlegem. Én hiszek bennetek. Hiszek abban, hogy ez az iparág, ez most van születőben, most van az elején annak, amit mi fogunk csinálni. Ha itthon maradunk magyarokként, ha ezt a termet megtöltjük emberekkel, akik hallják ezt az üzenetet, ha egészségesek maradunk, ha vitálisak leszünk, ha szellemileg tápláljuk magunkat az FLP TV-ből tudással,
akkor minden elérhető a számunkra. Én köszönöm szépen Mikinek a felkérést. Szeretek nagyon.